Zolti. Úgy kell mindenkinek az egyik lábon lent van, és azzal hajtanak. Én is, hát szerinted mit csinálok már a játék elején? Jó, de mindenkinek. Hát Norbinak is. Ennél jobb érzés nincs. 4 láberős van. Orsi, Még. Hát nézd ide, fotózunk. Lökni. Behunja a szemet és a hátadra. Ugye? Ez a nirvana. Orsi, pörgess be, ezt fel akarom venni. Valaki pörgesse már, eddig ütős videó nem lesz, amit lógunk. Ez a mai nap csúcsa. El kéne helyezkedni. Beülök a fogadba. Na, állj be, ülj be úgy, ahogy én. Csak Várjál. fordítva a fejed arra. Korábban. És egy lábad leér, akkor tudod lökni, és azok ki is egyensúlyozzuk ezt a szart. Kurva jó. Megyünk! Ugye? Most már nekem is, most már csak így hagyni kell, hogy érezd a szelet, amit simogat. Azt most tudod, olyan érzésem van? Mint óvodába, nagy csoportban, akkor kimentünk a parkba. Ősszel, kb. Ugyanez az idő, ezek a kis levelek, ez a játék. És az volt a legnagyobb problémánk, hogy mit tudom én, a találd meg a párját játékba ki fog nyerni. Ilyen társasok. Már akkor is, tényleg most jöttem rá, már akkor is társas függő voltam. Mindig társas játékoztunk. Kis busz. Tudod, hogy csinálnak miért?